Itt aztán valami füstöl rendesen. Mindjárt kiderül, hogy mi az. Hopp, kigyulladt a kuka. Az szép, barátom. Kiégett a kuka. Az gyönyörű. Fí. Az komoly. Az szép. Ne állj már bele a képbe, bazd meg. Mitől gyulladt ki, nem tudod? Ja, szívta valaki a tűzoltókat, vagy? Igen. Hát na. Valaki beledobhatott valami csikket, vagy valamit, nem? Vagy szándékos. Tessék? Vagy lehet szándékos gyújtottak be. Hát, ja, lehet. Ott felgyullad ez a bokor. A repül. Égjen vele a országon. De rendesen érzik a hő, nem? Érzitek? Magyar Péter volt. Az. Az olaj, füstöl az olaj. Dehogy így, csak melegebb. A csőfüstöl. Hát kora hülye van, basz meg. A másik az fémből van, nem? Az csak nem gyullad ki, ja. Az üvegek fognak jobban. Megjöttek kapujék is. Nem tudom mire várnak, tapsra. Tapsoljunk nekik, hátra csinálnak valamit. Semmit nem csinálnak. Ja. Hol a tűzoltó? Hát nem tudom. De az olajosig csapodott. A csávókám az nem izé. Dolgozni kell. Az elbent mellette. Rád meg kifolyt. Azt mondtam, hogy igaz. A fi. Nem Geci, az durva. Integes már már. Hát a faszkalapok nem csinálnak semmit. De mit csináljanak? Mint hogy éppen döggetnek. Sőt, vigyázok meg. Jaj, elég 50-es. Hát szerintem azt akarják. Izülök, meg elmentem már ezeket. Már várom. Már jön, szirénázik valami. Na jön már tűzoltó, nem? Hát ilyen. Mi az, hogy már az alaptól benne van. Látom valami. Ilyen. Megváltunk, de ilyen volt. Nem tudjuk. Jöttünk át, már tűz. Ja. Azt tudod, hogy kiégett a fénymester. Ez most 20 perc, Elvileg van benne víztartály. Ilyen nehéz húzni. Én benzinnel locsolnám.
Meg fogsz nyitni. Küldjed. Anyád érve. Nem van neki kell. Üres hatom! Eljöttek volna üres tankok. Hallod, Feri? Eljöttek volna üres tankok. Valaki jött megnézni. Ja, sok 50 forintos. És megjött a másik tűzoltó, de már potyára, mert eloltották a tüzet.